Ildikó 1977-ben szerezte meg a diplomáját az Iparművészeti Főiskola textiltervező szakán. Tervezőként dolgozott a diploma megszerzése után néhány évig. Utána önállóan tevékenykedett. Tervezett, rajzolt, számos régészeti könyv illusztrációja fűződik a nevéhez. Mint tudjuk, a művészi pálya nem könnyű, nagyon nehéz érvényesülni. Ő is kereste a maga útját. Szőtt falikárpitokat, goblejneket, selyemre festett, babákat készített. Talán innen jött az az ötlet, hogy babákat készítsen tovább. Először csak babafejeket csinált, majd lassan kitapasztalta, hogyan kell nyakat, karokat, lábakat készíteni, és amikor ezzel megvolt, akkor jött a gondolat, hogy öltöztessük fel őket. Behatóan tanulmányozta a különböző korok öltözködési stílusát, még a kiegészítőket, cipőket és kalapokat is. Így kerültek ki kezei közül a csodálatos, korhű ruhákba öltöztetett úrhölgyek és nemesurak, sőt szolgák is. Nehéz is szavakat találni, hogy mekkora élmény, miután hát mondjuk az, hogy 20 év alatt nagyon sokat tettünk azért, hogy babák létrejöjjenek, hogy a babák a közönség szeme elő kerüljenek, hogy a készítőiknek a képzése magasabb szintre kerüljön, hogy ez az egész baba, aminek mi a jelentősége. Hogyha nem tudsz egy embert elhívni valahova, nem tudsz egy embert odavarázsolni. Egy babát igen. Tehát a babánk mindig embereket képviselnek. És most, ha itt körülnézünk, akkor itt egész Európa minden országából tekint ránk egy szempár, amelyik ezt megfelelő öltözékben képviseli. Úgyhogy a baba készítésnek, a baba kultusznak, a babák szeretetének a jelentősége egyszerűen felmérhetetlen. Most az a csapat, akikről én beszéltem máma, nagyon sokat tettek érte, és mindig találnak olyanokat, akik hasonló gondolatokat táplálnak, és ehhez a törekvéshez boldogan csatlakoznak. És amikor kiderül, hogy van valaki, aki teljes fegyverzetben ezt önállóan megvalósította, akkor csak a tisztelet és a elismerés kívánása ez a szava. Mit lehet tudni a babák alkotójáról? Pis Ildikó nevezetű iparművész és textilművésznő, aki ezeket a babákat alkotta. Ő képzőművészeti főiskolát végzett, de élete folyamán nem ezzel foglalkozott. Elsősorban volt tervező is, grafikai munkát is végzett. Az élete utolsó 3 évébe kezdte
ezt a fajta munkát, és nagyon egyedi módon, minden baba egyedi. Maga a készítés is egyedi módon történik. A kiállítás egy részén látható az a mozzanat, azok a mozzanatok, ahogy készült a baba, ezt külön kértük, hogy mutassák be, és én is faggattam a művésznőt erről. Az kiderült-e, ugye a cím az történelmi baba módi, hogy egy bizonyos korszaknak a viseletében láthatók itt a babák, vagy nagyobb időintervallumot ölel fel ez az időszak? Nagyobb intervallumot és európai területet ölel fel. A cédulák is mutatják, hogy sok minden, sok európai ország viselete, és a különböző századok viselete látható, és ez nem véletlen, hiszen mint művészettörténész és textil művész, ő igazán alaposan utána nézett, hogy egy-egy viselet melyik korból, melyik országból való, és ennek megfelelően készítette el. Jól látom, itt azért az akkori felső 10 000-hez tartozó hölgyek, urak, gyerekek viseletét mutatja be. Igen, nagyon jól látja. Elsősorban azt hiszem, ebből van kevés a mai babakészítők idején. A legtöbben inkább a népviseletet mutatják be, és magyarországi népviseletet. Ugyanakkor ez pedig Európára tekint ki, és több évszázadot ölel fel. Még csak nemrég volt a megnyitó, de önnek van-e kedvenc babája? Hát nem tudnám megmondani, hogy melyik a kedvenc babám, de én egyszerűen engem elvarázsolt ez az egész kiállítás. Gyönyörű a baba is, és nagyon ízlésesen, nagyon szépen készítették elő a kiállítást is. Az anyagot is úgy választották hozzá, hogy az stílszerű legyen.